Sorozatban harmadik vereségét szenvedte el az ARKS-e a férfi kézilabda NB1-ben nyugati csoportjában. A Szász Halombatta elleni hazai és a Tököl elleni idegenbeli meccs után ezúttal ismét hazai környezetben a Várprota ellen kényszerült vesztesen elhagyni a parkettet Gröber Mátyás együttese. Pedig a találkozó elején az előzetes ígéreteknek megfelelően az Alba Régia nekiesett ellenfelének. A 8. percben 5-3-ra vezettek Reichert Zoltánék. Ekkor azonban nagyot változott a meccs képe, magasabb sebességi fokozatba kapcsolta a várpalota. Előbb fordította január óta Putics Bencét, az ősszel még fehérvári átlövőt is soraiban tudó vendégcsapat, majd fokozatosan ellépett, 16-10-zel fordultak az együttesek. A második félidő eleje megint a fehérvári csapat szájíze szerint alakult, 12 perc alatt az egyenlítés közelébe ért az ARKS-e, ekkor 17-18 állt az eredményjelzőn. Az egalizálás azonban nem jött össze, 8 perc elteltével ismét a félidei differencia égtelenkedett a csapatok közt. Az Alba Régia támadásaiból hiányzott a szélsőjáték, valamint a beállós posztra sem sikerült mindig jól bejátszani a labdákat, illetve a gyors indítások, kontrák sem működtek ezen az estén. A végén későn jött a hármas emberelőny, így nem volt esély a pontszerzésre. ARKS-e, Várpalota 22-26, az Alba Régia maradt a 8., a Várpalota pedig tovább üldözi az Érlovas Vácot. Gröber Mátyásék legközelebb az Ajkát fogadják szombaton 18 órától a Köfém Sportcsarnokban.